kezét, egy mester, rám rajzol valamit, elmond valamit fölöttem, és érdekes módon az elkezd működni. Miért nem tudja ezt alapból minden ember? Miért? Miért nem tanítják meg a gyerekeket erre az oktatásra? Vagy ő iskolában? Nem zseniális lenne? Megtanítanák erre a gyerekeket, megtanulnánk azt, hogy egy hatalmas globális egység részei vagyunk, megtanulnánk azt, hogy ezt a világot nem látható, de mégis ezt a világot éltető energiát, információ, erők, szellemlények irányítják és működtetik, és mi ezeket meg tudjuk idézni, ki tudunk belőle venni a saját érdekünk és céljaink érdekében. Miért nem tanítják meg a gyerekeket? Miért arra tanítják meg, és ugye megállok még az alternatív gyógyászatban, és azt látom, hogy nekem nagyon tetszik a talpmasszírozás, csak rajtam ne csinálja senki. Az a helyzet. Van egy hölgy, debreceni, minden évben a táborunkban, mindig már az első naptól söndörök körülöttem, megmasszírozhatom a talpat? Emmának hívják. Megmasszírozhatom? Majd Emma. És nem hagy békét, naponta 20-szor jön oda hozzám, hogy 34 már megvan, hogy jó masszíroztam. Fölteszem a lábam, és tudod, ilyen 130 kilós csaj, néz a szemembe, így. Ha nincs benne méreg, most nem fáj, mosolygok itt. Felülre jött itt a csontot, tudod? Hát a szemem jön ki, de most. Megcsinálja, és látom, hogy tiszta ideg, hogy nem panaszol. Nem tetszik nekem, mikor anyagra hatunk anyaggal. Anyagra hatunk anyaggal. Úgy akarod megnevelni a gyerekedet, hogy elvered. Foghat? Nem, meg fog utálni. Anyagra hatok anyaggal. Működik? Hát működik. De ezt képzeld el, az anyagra hatnék magasabb rezgésű energiával, logikusabb? Igen? Hát természetesen, hogy igen. Igen? Egy magasabb rezgésű energiával lehet hatni. Megértettem, hogy igen. De hát hol vannak ezek? Miért váltam én erre alkalmassá, vagy talán mindig, tudod, megfordult a fejembe. Tehát el se kell volna ezekhez menni, meg sok pénzt kiadni. Azt én amúgy is tudtam. Csak úgy ezeknek el kellett mondani, hogy én mit tudok. Tudod, én annyit agyaltam ezen, te el nem hiszed. Hogy lehet, hogy én ezt tudtam eddig is. Ezek a betyárok odaadtam a lóvét, ugye, és csak elmondták, hogy én mit tudok. Tudod? Aztán rájöttem, hogy nem egészen igaz. Valamit tudunk úgy alapból tényleg, és ma, amikor én tanítom már az embereket, és főleg a spirituális mesterképzésen, akik is eddig itt vannak közöttetek, azok tudják igazolni, én azt mondtam, hogy én nem tanítalak téged semmire, csupán emlékeztetek dolgokra. Bekapcsolok benned valamit, emlékszel, ezt mondom? Én semmi más nem vagyok, testvérem, egy ember, aki tudja, hogy hol van benne a kapcsoló, de a tudás ugyanúgy benned van, mint bennem. Ugyanúgy képes vagy mindenre, mint én. Ugyanúgy képes vagy mindenre, kapaszkodj meg, mint Jézus Krisztus vagy, mint útra. Ugyanígy. Csak be kell benned kapcsolni valami csodát. A kapcsolóhoz kell érteni, hogy hol vagy. Vagy néhány kapcsolóhoz értek, és egy párhoz értek, vagy pedig tudok egy szimbólumot, tudok egy kis varázsigét, ami be tudja kapcsolni. Azt még én sem tudom, én is csak egy eszköze vagyok valaminek, amit birtozok, és be tudom kapcsolni. Alternatív gyógyító művészetek. Aztán megjelenik nagyon sok csodadoktor, ugye, akik tekergetnek, csavargatnak, megáldanak, megátkoznak, van másik oldal is. A fekete oldalon is vannak csodadoktorai, nagyon tudnak átkozni, ugye, meg tönkretenni embereket. Ők is működnek és léteznek a világegyetemben. De mi az? Hogyan működnek ezek? Elkezdtem vele játszani. És most nem csak beszélni fogok neked, hanem adok neked oda a dolgot, és kipróbálhatod, hogy amit mondok ma, az igaz. Jó? Rájöttem arra, hogy a világegyetemnek van egy olyan része, amit ugyan mi nem látunk, de mégis egy való világ. Talán valósabb, mint ez. Aztán tudod, elolvassa az ember ezt az Einstein-féle történetet, ugye 100 éves történetek ezek, aztán kiderül Einstein bácsinak a önéletrajz, amit most pár éve hoztak ő, meg nyilvánossága volt, neki van titkos záródéka, és azt írja le, hogy a munkatársa, ugye ezt is megerősíti, neki is volt egy naplója, hogy azt mondta Einstein, hogy az emberiség nem tudhatja meg azt, amire mi rájöttünk. Ezért felépítenek egy fizikát az emberiségnek, azt, amit most is tanulsz, és ő 100 évvel ezelőtt azt mondta a kollégáinak, hogy ez már ma sem igaz. 100 évvel ezelőtt nem volt az igaz, amit te 100 éve tanulsz, meg a gyereket tanul, és egyes kap belőle, mert hülye hozzá. Talán pont ezért nem tudod befogadni, meg ezért nem vagy képes megtanulni, mert valahogy zsigerből érzed, hogy nem igaz, hogy hazugság. Talán ha valami csodálatos dolgot hallasz, az könnyebben megjegyzed.
ami érdekel téged? Könnyebben? Talán az érdekel, ami igaz, és amit engem nem érdekel, talán nem is igaz, az ember elkezd így gondolkodni, tudod? Aztán azt mondja az Einstein bácsi, hogy ők már akkor tudtak a kvantumról. Hallottál az antianyag? Hallottál ezekről? Antianyag meg kvantum. És azt mondják, hogy ezt a aktív anyagot, ugye, vagyis a mostani világot, a látható világot egy nem látható világ mozgatja, és mindennek abban a világban megvan az ellentétpárja, mondják ők, és a mi látható formavilágunk, a nem látható antianyag látja el energiával, és az ott működő erőt irányítják, befolyásolják. Én a kvantumnak neki fogtam megtanulni, ez így nem igaz, olvasni róla, maradjunk így. Neki fogtam olvasni a kvantumról ezelőtt 10 évvel. Hát aki majd olvas róla, lehet, hogy hülye volt az ember, akinek a könyvét olvastam, mert az betyársan nehéz volt. Aztán elolvastam többször, valamit megértettem belőle, globálisan az egészet nem. Ha az egészet nem értem, én úgy érzem, hogy nem értettem meg belőle semmit. Aztán eltelt tudott pár év, és nem hagyott engem békét. Én úgy érzem, hogy amit bármelyik ember a Földön meg tud csinálni, fel tud fogni, meg tud érteni, azt én is. De kapaszkodj meg te is. Én ezt is tudom, te is. Megkívántam érteni ezt a betyáros antianyagot, meg kvantumot. Hogy az Úristenben működik ez? Nagyon egyszerűen el tudom neked mondani, kerek 3 perc alatt, hogy működik. Figyeljétek meg. És azt mondom, hogy ez a tudás. Én ezt tartom tudásnak. Minden dolog, ami egyszerű, az igaz, és könnyen megérthető. Én majd belemállítom, hogy ez így igaz. A következő történik. Azt mondja, hogy az antianyag, tehát mozgatja a látható világot. Az antianyagot még nem látjuk, nem tudunk róla, nem hiszünk benne. Az igazi tudós bácsi azt már tudja, hogy van és létezik. 100 évvel ezelőtt tudta Einstein. Azt mondja, az antianyag a fizikai világnak nem fogad szót. De a fizikai világ az antianyagnak igen. Eddig tiszta? Akkor, ha én nem tudok hatni az antianyagra fizikai módszerekkel, akkor elvileg az én életem teljesen véletlenszerű, és ha lehet úgy mondani, én egy bohóz vagyok, aki tud ezzel bánni, ezzel az antianyaggal, azt csinál valamit akar. Igen? Jó. Aztán azt mondja, hogy az antianyagot mégiscsak lehet irányítani, hogy kezd kinyílni a kapu, különböző erőkkel. Mondták, hogy ezek az erők a mágiának az ereje, különböző titkos formulák, de most már így hallasz, hogy szimbólumok, ugye? Vannak titkos szimbólumok, amivel tudunk hatni az antianyagra, és meg tudjuk csapolni, vagy meg tudunk belőle idézni egy részt, hogy hasson erre a világra, láthatóra, ahol mi vagyunk. Eddig érthetővé? Jó. Aztán van egy hatalmas csoda, amit én megértettem és megosztom veled. Az antianyag egyetlen erőnek, energiának fogad szót, de brutálisan, és nem csak most igaz ez, hanem ez igaz volt, mint a Homo sapiens létezik a világon, Homo sapiens. Abban az időben, a kezdetben ezt az emberek tudták. Vagy lassan a tudást eltitkolják előlük, egy bizonyos kis csoport témarad a tudás, ők játszanak az anyaggal, félistenekként, istenekként szerepelnek a Földön, a legtöbb ember elkezd őket tisztelni, vagy félni tőlük. Igen? És később ezt a tudást bezárják, később a tudást birtokolják, elzárják a nagy többség elől, és ezáltal a nagy többség irányítva és uralva lesz. Igen? Majd törvényekkel, szabályokkal, ha lehet mondani, hogy tönkreteszik a nagy többség életét, játszanak velük, mint a hülyékkel, ha lehet mondani, uralkodnak fölött. Szavakkal, igen? Jó. Mi ez az erő, amit én most el akarok neked mondani, amivel mégiscsak a nagy többség is ehhez hozzáférhet? Először is engedd, hogy egy megértést adjak neked, utána majd elmagyarázom, hogy működik. Jó? Hallottad-e azt, hogy az életed talán eddig is a te döntésed volt? Ma azt mondtam neked, hogy én vagyok az ok. Emlékszel? Igen. Talán az életed eddig is a te döntésed volt, ahogy alakult? Azt mondja a magyar ember, hogy minden ember a saját sorsának a kovács. Hallottad? Ezt nem kell menni szájbombához, nem higgyétek el. Magyar ember 25 000 éve ezt mondja. Minden ember a saját sorsának a kovácsa. Hallottad? Akkor talán az életminőséged, ahogy eddig alakult, meg a nagyapádé, meg ezelőtt 1000 éve is, akkor is a te döntésed volt. Azt mondod, hát, hogy most te mondod, igen, az én döntésem volt. De mégis, hogy megértsd.
Azt mondja a mostani tudós bácsit, hogy ember, gondolkodj pozitívan. Ezt mondja. Azért vagy te bajba, magyar komám, mert nem jól választottál. Hát nem igaz, azt mondja, azért vagy te bajba, mert te pessimista vagy, egy negatív gondolkodó, és ezért vagy te is az országod a békaseggel. Ezt mondják? Igen. Megállok. Te, ha csak én pozitívan gondolkodnék, akkor itt is Amerika lenne. Azt mondják, igen. De hogy kell pozitívan gondolkodni? Hát azt mondják úgy, hogy ne gondolkodj negatívan. Hát az a megnyerés. De nem tudom, hogy próbáltál nem pozitívan gondolkodni. Próbáltál? Akár hogy bölcs az ember, az a betyák még csak nincs az ember. Azt nem tudod megvenni a Suzuki-t, ugye? Érted? De nem így működik. Megállok. Hogy van ez akkor? Ha ezt a világot egy nem látható erő mozgatja és irányítja, és ő csak úgy jöhet be ez az erő ebbe a világba, hogy valaki engedélyt adnak rá. Most ők kérdezik egy szabadkönyves páholyt, és azt mondják, hogy ezek értenek ezekhez. És talán ők engednek ilyen erőket, hogy az emberek hülyék maradjanak, korlátoltak, félelemben és fájdalomban élnek. Talán kifejezetten ők ezeket így király, maguknak meg jó erőt idéznek, meg jó tudás, hogy tudjanak uralkodni a másokon. Tudod, bármi furcsa, most a számítógépek világát éljük, és tudjuk azt, hogy a számítógépek programok alapján működnek, ugye?